kerestük most itt egy fél óráig. Szóval László Irén vagyok, és az első barátaim a programisok. Gödöllőn 2 évet költöztem ide, és egész röviden 38 évig voltam testnevelő tanár, gimnáziumban tanítottam, és aztán mindenféle fitness trendet, ami létezett, én azt végigcsináltam, és 2000-ben otthagytam az iskolát, mert úgy éreztem, hogy ott már minden megcsináltam, úgy igazából lehetett, és elindítottam egy vállalkozást, és csináltam egy fitness termet Sárospatakon, amit 21 évig működtettem, és egy ilyen nagy egészségbázis volt tulajdonképpen Sárospatakon a termen. Nagyon sikeres volt. Aztán úgy gondoltam, hogy már akkor is kihoztam mindent, amit lehetett, és akkor úgy ide kívánatnak a gyerekeim, és ide költöztem. És itt az volt a tervem, hogy indítok egy fitness-t, egy holisztikai szemű fitness-t a lányommal, de végül is jött a pandémia, és akkor ebből semmi nem lett. Így átadtam online az egész vállalkozásomat, és azóta itt élek, és nagyon szeretek itt lenni, és nagyon szeretem a Rotary-sokat, nekik az első barátaim. Na, és tulajdonképpen amióta a pandémia volt, vagy amikor a pandémia lett, akkor az egész programomat áttettem online-ba, és elkezdtem 50 pluszos nőknek segíteni abban, hogy elégedett és energikus, boldog életet éljenek 50 fölött is, és ne az legyen, mint ami általában szokott lenni, hogy 50 évesen így elindul lefelé az élet, és már nekünk a B-oldalt forog és egyéb ilyen dolgok. És én azt szoktam mondani, hogy aki az én programon benne van, az egy más időszámítás szerint kezdi az életét, tehát máshogyan számít az éveket. És a Premium Éles Stílus Modell program az én programom, az 50 pluszosoknak a programja, és most a zsírmentes élet 50 plusz évesen ezt fogjuk taglalni, és nagyon örülök, hogy itt vagytok, és hogy ennyien eljöttetek, és tudunk erről a nagyon fontos témáról beszélni, hogy is lehet zsírmentesen élni 50 plusz évesen, és melyek azok a lépések, amelyeket meg kellene csinálni. Robi, léptetnél, vagy léptessek? Ez nagyon hallom. Tehát, hogy milyen lépések mentén lehetne azt elérni, hogy ezt a más időszámítást tulajdonképpen 50 évesen ne lefelé menjen az életünk, hanem inkább fölfelé. Azt szoktam mondani, hogy forgassuk vissza a biológiai életkorunkat. És ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, a biológiai életkorunk az arról szól, hogy milyen állapotban van a testünk 50 plusz évesen, és előfordulhat az, hogy sokkal fiatalabb lesz a testnek a működése, mint ahány éves vagy. És ezért más az időszámítás, és tulajdonképpen ezt meg tudjuk csinálni, és ez csak rajtunk múlik, hogy a biológiai életkorunkat visszaforgassuk. 3 nagy témaköré csoportosítottam az előadásomat, az egészség, a tudatosság és a harmónia. Az egészség az nagyon felértékelődött mostanában itt a vírus idején, és azt tudni kell, hogy az egészség az nem egyenlő a betegségeknek a hiányával, tehát nem csak azt jelenti, hanem tulajdonképpen ez a teljes fizikai, mentális, szociális jólétünknek az állapotát jelenti az egészség, és ez egy nagyon-nagyon kényes egyensúlyi állapot, az egyik pillanatban van, a másik pillanatban sajnos előfordulhat, hogy nincs. Szeretném megkérdezni, hogy ki érzi magát itt egészségesnek itt ebben a körben, aki teljesen egészséges. A tudatosságot nagyon fontosnak tartom ebben az életkorban. Itt most én nagyon sok mindent szeretnék tudatos szintre hozni nektek, és én azt gondolom, hogy ezzel a tudással, amit most itt felszínre hozunk, ezzel a tudással, hogyha hazamentek, vagy ezt megjegyzitek, akkor tulajdonképpen egy nagyon hasznos estét töltöttünk már. A harmóniát nagyon fontosnak tartom a 50 évesen. Mit jelent a harmónia, mikor harmonikus szépségű egy nő? Akkor, hogyha eldöntötted azt, hogy mit szeretnél közvetíteni a külvilág felé, tehát milyen külsőségekkel szeretnél élni, milyen alapot szeretnél, milyen
stílusban öltözködsz, és hogyha ezt eldöntötted, és dolgozol azon, hogy ezt összhangban hozd a belső tulajdonságaiddal, akkor tulajdonképpen a külsőnek, a belsőnek ez a nagy találkozása, ez nevezik harmóniának. És erre kell törekednünk, ez alá nem szabad mennünk, és erre kell törekednünk, erre a minőségre kell törekednünk, 50 évesen. Megtennéd úgy? Köszönöm. Hát igen, azt valamennyien tapasztaltátok már, hogy az elbízás nem csak arról szól, hogy nem figyelünk oda, tudjuk, hogy itt kellene csinálni, és mégsem csináljuk azt, tehát az egy sokkal komplexebb dolog ettől, és tulajdonképpen a változó kor, az 50-es korosztály és a menopauza pedig különösen érdekes ilyen szempontból, mert ilyenkor aztán tényleg úgy érezheti az ember, hogy cserbe hagyott a tested, mert elkezded csinálni a régi dolgaidat, ami ezelőtt bejött, és ezelőtt 6 perc alatt le tudtad magadról azt az 5-6 kilót dobni, és most akármit csinálsz, az ott ragad a zsír rajtad, és nem megy le, és nem megy le, és nem megy le. Ilyenkor szoktam azt mondani, hogy hát igen, ez a 6 kiló vagy 10 kiló, ez nem ugyanaz, ami 40 évesen volt rajta. Tehát 40 évesen, 30 évesen, ezt 6 perc alatt nem tudjátok csinálni. Nyugodtan közben kérdezzetek, és akkor, hogy interaktív legyen az egész dolog. Lényeg az, hogy a menopauza ugye rengeteg változással jár együtt, és ennek vannak, ami csak kellemetlen, a bőhullámok, egyebek, ezek csak kellemetlenek, tulajdonképpen vannak olyanok, amik súlyosan veszélyeztetik az egészségeteket is. Hát ez az a bizonyos a zsírok, a bőr alatti zsírok és a hasi zsírok. Biztosan tudjátok, hogy a zsigeri zsír, a belső zsigeri zsír az a veszélyesen, mert a szervek között helyezkedik el, és úgy működik, mint egy önálló hormonális rendszer. Tehát hormonokat, olyan citokineket termel, ami különböző betegségeknek a forrása is lehet. A szubkutánis zsír az inkább bosszantó, tudod, amikor már minden rendben van, amíg meg tudod fogni azokat a kis letapadásokat, azok a szubkutáns zsírok, és ezeknek az a nehéz, azért nehéz ezekkel bánni, mert a szubkutáns zsíroknak borzasztó rossz a keringése, tehát kerés az érhálózata, és egyszerűen hiába sportoz, hiába eszel jól, nem tud elszállítódni a rossz érhálózat miatt a salakanyag és a lebontott mellékterméket, zsírbontásnak a melléktermék, és ezért ez már minden rendben van, jó a testzsírszázalék, minden mindig meg tudunk fogni, itt-ott egy kis zsír. És a legnagyobb fájdalom az szokott lenni, hogy miért pont magasabbra. Hát amíg tényleg jó alakú nőnek, akiknek egyébként volt a dereka, egyszer csak eltűnik a derekunk és behízik az embernek a dereka. Ha nagyon-nagyon leegyszerűsítem, 4 dolgot jegyeznék itt meg. Az egyik az, hogy 50 éves korodnál eltűnik rólad az izom, nem megy rólad az izom. Az izomnak a 15-25%-a körülbelül lemegy rólunk. Hogyha lemegy rólunk az izom, akkor lassul az anyagcsere, és hogyha lassul az anyagcsere, akkor pedig, és nem figyelsz oda az izom építésre, akkor kapsz helyette figyelő zsírt sajnos. És ez egy ilyen folyamat. Tehát állandóan résen kell lenni. A másik oka pedig az, hogy megnő a férfi hormonoknak a szintje, tehát az ösztrogén szint, ahogy csökken, akkor átmenetileg megemelkedik a férfi hormonoknak a szintje a mellékvesébe, és ez a férfi hormonoknak a szint emelkedése pedig ezeknek a receptorai a has környékén helyezkednek el, és tudja, hogy oda fogják rakni, hogyha nem eszel rendesen, vagy nem edzel, vagy mit tudom, ezt a zsír ide kerül. Az ösztrogén szintnek a csökkenése elindít egy ilyen metabolikus kaszkádot a szervezetben, és megborítja az inzulin érzékenységet, és az inzulin is egy anabolikus hormon, és hogyha nem figyelünk oda, akkor az inzulin is előszeretettel ide pakolja a derekanyra a zsírt. Aztán még ott van a növekedési hormon, ami felel a jó testösszetételünkért, és hogyha például rosszul alszunk, és a menopauzában az érezteni elég gyakran előfordul,
akkor ez is befolyásolja, tehát egy rossz minőségű és mennyiségű alvás a növekedési hormon miatt befolyásolja a fogyásunkat és a testösszetételünket is. És akkor még ott van a stressz, a kortizolnak az emelkedése, tehát az egész egy ilyen nagyon-nagyon metabolikus kaszkád, és ezt jobb, hogyha megelőzzük, hiszen ezek a változások, hogyha nagyon őszinték akarunk lenni, akkor elindulnak ugye olyan 40 év körül, 40 év alatt kicsi világfogy, és hogyha erre figyelnénk és elébe mennénk a változásoknak, akkor mikor bekövetkezik a menopauza, akkor már egy kicsit így felkészültően tudnánk várni a megoldásokat, és határozottabb lépéseket tudnánk tenni a megoldások irányába. Megkérném, tehát ezért a hasunkra hízunk. Na most, amikor ugye ott van a zsír a derekadon, és megpróbáltál már mindent és csinálod, és sajnos ugyanazokat a traumaismétléseket csinálja a nőknek a többsége, amit eddig már megpróbált. Tehát amit 40 éves korokban úgy bejött, azt végig skálázzátok. És én ezt azért hívom traumaismétlésnek, mert tulajdonképpen van, aki évtizedekig görgeti ugyanazokat a kísérleteket, amit eddig is csinál, és valami csoda folytán azt hiszi, hogy egyszer csak eredménye lesz. Ezek a traumaismétlések, és ezzel rengeteg idő elmegy ezekkel a traumaismétlésekkel, és tulajdonképpen én most ezeket szeretném nektek tudatos szintre hozni, tehát ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy ezek tudatos szintre kerüljenek. Lehet, hogy magatokra fogtok ismerni egy-két ilyen kedvencemet összegyűjtötteni. Tehát olyan tévhitek, amelyeket csak görgettek magatok előtt, és nem gondoljátok, hogy ez így nem jó. Nagyon szerettem, amikor azt mondjátok, hogy jó, én már mindent megtettem, figyelek a kajára. Ez általában azt jelenti, hogy figyelek a kajára, hogy kiszedtétek a kenyeret, kiszedtétek már a tésztát, már nem eztek krumplit éveken keresztül, és még sincs semmi hatása. Ugye, hát ezzel az a probléma, hogy kiszeditek a szénhidrátot, mindenütt azt halljátok, és azt gondoljátok, hogy a szénhidrát a bús. Tehát, hogy mindenért a szénhidrát a felelős. Tény, hogy nem lehet akármennyi szénhidrátot vinni, de a szénhidrátnak a teljes felvonása az nem jó. Soha nem jó, mert lehet tőle fogyni, nagyon gyorsan visszajön. Tehát ha kiszeditek ezeket a dolgokat, akkor nem tudjátok azt, hogy mit kell vissza, mennyi kalóriát kell visszavinni az étkezésetekbe, és akkor még hiánybetegségek is elő szoktak fordulni ilyen esetben. Másik nagyon fontos, hogy ha keveset eszem, akkor fogyok. Mert mi történik, amikor ott van a zsír, akkor biztos sokat eszem, és akkor volt olyan kliensem, hogy 400 kalóriát engedte az életén, tehát annyira visszavitte a kalóriát, megfelezte, vagy harmadolta a kalóriát. Ezzel pedig az a baj, hogy tényleg egy darabig lehetett fogyni, de utána tudjátok, hát ezt mindenki szerintem kórusba tudnátok mondani, hogy igen, csak akkor átvált a szervezet raktározó üzemmódba. És ha hiányzik a tudatosság, és nem tudjátok, hogy mennyi kalóriát esztek, mennyit visztek be, mennyi szénhidrátot visztek be, akkor ezt nem beszélhetünk tudatosságról. Tehát, hogyha megkérdezni, nem tudom, hogy a piásságban kívül valaki meg tudja mondani, hogy hány kalóriát visz be, így naponta. Tehát nagyon, nagyon tudatosnak kell lenni, és nem csodálkozom rajta, hogyha nem tudjátok. A divatdiétákat azokat nem is nagyon említem, mert szerintem 50-20 évesen már nagyon remélem, hogy senki nem kezd divatdiétálni, és tudjátok, hogy mindenféle szélsőséges megoldásnak kísérlet. Ezzel kapcsolatosan, hogy elmondani a derekadról a zsír, az teljesen reménytelen, mert a divatdiéták csak azt a célt szolgálják, hogy valahogyan lefogyjál, gyorsan lefogyjál. Ennyi idő alatt nem törődik az egészséged, de hogy közben mi történik a szervezetedben, csak arról szól az egész, hogy fizess ki, és fogyjál le nagyon gyorsan. Méregtelenítő kúrába is nagyon sokan kezdenek. A méregtelenítő kúráknak tulajdonképpen megvan a helye az életmódban, és nagyon jók a jól vezetett méregtelenítő kúrák, de ilyenkor csak a méreganyagok távoznak a szervezetből, tudjátok, és az a súlycsökkenés a 6 perc alatt visszajön, amikor abba hagyjátok a méregtelenítést. Aztán van olyan, hogy az elemeket egyenként próbáljátok, hogy most nekem csak a táplálkozásra van időm. Van ilyen közöttetek, aki gondolkodik. Tehát most csak ezt csinálom,
ha majd ez jól bejáratódik, akkor majd elkezdek mozogni valami. Az a helyzet lányom, hogy ez a 6 kiló, ez a ez a 6 kiló, ez a 10 kiló, ami rajtatok van, ez nem ugyanaz a 6 kiló, 10 kiló, mint 40 éves korotokban, vagy 30 éves korotokban. Tehát tulajdonképpen ezeket az elemeket nem eddig egyenként, ide tudjátok, mire van szükség, egy rendszerre van szükség. Egy olyan rendszerre, egy új életstílusra, 50 pluszosan, amit szépen fogsz tudni működtetni tulajdonképpen utána is. Na, amikor ezekkel nem boldogultatok, ugye akkor ciki már beismerni ezt az egészet, hogy basszus, hogy nem tudom megcsinálni. Nem tudom, csinálom már minden, megpróbáltam, és mégsem tudom megcsinálni, és nem jut eszetekbe az, hogy tulajdonképpen ez egy szakma. Tehát ehhez érteni kell. És annyi információ van az interneten, és böngészi nagyon sok mindenki, az információ az nem tudás. Egy csomó információ. Van olyan információ az interneten, ami még engem is megtévez. Ezzel foglalkozom, de át kell olvasnom háromszor, mit mond, hogy mondja. Tehát, hogy ilyenkor kellene már segítséget kérni, de ti nem kértek segítséget, hanem mentek tovább, görgetitek tovább ezt a mókuskereket, és ugye, hát akkor biztos még mozognom kell egy kicsit, és akkor ugye elkezdtek edzeni, de először letöltök csoport vagy YouTube videókat esetleg, hogy otthon majd megoldjátok ezt az egészet. A YouTube videókkal az a helyzet, hogy nem tudod, hogy neked milyen szintű, milyen intenzitású videó kell, hogy célirányosan mész el azzal a videóval, vagy pedig csak jól érzed magad, vagy pedig még sérülést is okozhatsz, hogyha nem az edzettségi szinten megfelelő. Aztán ugye elmentek csoportos órára. Én rengeteg csoportos órát tartottam, nagyon vékony csoportos órát. Tudjátok mikor? Akkor, amikor már célba értetek. Csoportos órákon mit csinál egy edző? Szétmész, hogy kik jöttek, hú, basszus, ezekkel haladhatnék már, emelhetném az intenzitást, hogy vannak a kezdők. Tehát egy csoportos órán soha nem azt a terhelést kapjátok, jól érzitek magatokat, és ez nagyon-nagyon jó, de soha nem a személyre szabott terhelést kapjátok, amit titeket vinne előre. Tehát a csoportos órákkal ebben a szakaszban az a probléma, alig látom. Igen, pont itt teremben is elmerészkedik egy-két dolgot. Látom, hogy bizonytalanul próbálnak valamit csinálni, fogalmuk sincs, hogy itt miért, csak ott látták, hogy most ezt kell csinálni, a másik gépen pedig az. Tehát az sem megoldás, és tulajdonképpen az a nagy kedvencem, hogy általában elkezdenek futni. Tehát a folyni valahogy a folyás, meg a futás az össze van kapcsolva a női fejekbe, és akkor nagyon sokan elkezdenek futni, hogyha fogyni akarnak. Na most ezzel az a probléma, hogyha te egy nőies nő vagy széles csípővel, és még túlsúlyt is cipálsz magadon, akkor tulajdonképpen tudja, hogy tértfájás lesz a vége, mert a csípő és a tért közötti szög olyan, hogy 80-szoros teher megy a térdedre, és még plusz ott van a túlsúlyod. Tehát, hogy a futást egyáltalán nem, a gyaloglást, azt inkább esetleg lehetne úgy kezdeni, de általában egy ilyen nagy futás alakul ki ebből a helyzetből. Na itt aztán már tívekbe kell elfektetni a szöveget, tehát hogy mit is értem, igen. Tehát be kellene ismernétek azt, hogy hát ezt így most nem tudom megoldani. Léptetni, Robinak, köszönöm szépen. Nem elég, hogy fölveszem őket, és köszönjük. Tehát be kellene ismerni, hogy ezt tényleg nem tudom megcsinálni, és kellene segítséget, hogy pontosan azért, mert telik az idő. Ahogy telik az idő, 50 plusz évesen nem figyeltél oda, 55, 60, 65, nem tudom mennyi, akármennyi, a zsír meg csak jön, és tulajdonképpen te annyira belefáradsz már a kísérletezgetésbe, és jogosan érzed azt, hogy már én mindent megpróbáltam, és tényleg sok mindent megpróbáltál, de eljuthatsz egy olyan stádiumba, hogy azt mondod, hogy ezt nem lehet megoldani. Tehát eljutsz addig a borzasztó tévhitig, hogy 50 plusz évesen ezt nem tudom megoldani, és ezt már így el kell fogadni, hogy ott van a zsírogyárakamon. És ez egy borzasztó dolog, mert innentől kezdve aztán tényleg úgy elindul lefelé a
az ember a rejtőn. Tudatos szintre szeretném azt hozni, hogy mi is történik veletek. Szerintetek mi történik, miért nem mertek segítséget kérni? Tehát mi az ami visszatart benneteket attól, hogy nem kísérletezgetek, hanem segítséget kérek? Mi lehet az? Hát a változástól való félelem, az biztos. Az nagyon. Így van, pontosan ezt akarom mondani. Igen, tulajdonképpen azért vannak ezek a traumaismétlések, mert féltek a változásoktól. Nagyon, nagyon jól mondod. Tulajdonképpen a tudatalattiban futó sémáknak az áldozatai vagytok, a régi sémáknak az áldozatai vagytok, és azért ismételgetitek folyamatosan ezeket a traumás megoldásokat, mert a tudatalatti az azért van, hogy védjen. A tudatalatti az tulajdonképpen biztonságba szeretne téged tudni. A tudatalatti szerint a biztonság az, hogy ismerős. Tehát a biztonság az, amit ismer a páciens. És hiába tudod, hogy rossz, amit csinálsz, mert nincs eredménye, de mégis félsz kijönni ebből a sémából, és ismételgeted, mert félsz az újtól. Minden újra az emberi agy bekapcsol, és elkezd villogni új, és félni kell tőle. De hogy is magyarázom nektek, tulajdonképpen a trauma ismétlések az ugyanígy, hogyha egy trabanttal, egy bocska trabanttal akarnál megnyerni az életednek az autóversenyét. És ezt a trabantot ismered meg, már tudod a kormányt, hogy hol, mit tudom én, és akkor megbügykölöd, még ezt teszed, de esetleg még egy Ferrari matricát is ragasztasz rá, és azt hiszed, hogy ez máig nagyon jó lesz, és nyilván a trabanttal nem merészkedsz ki, hanem azt mondanám, hogy egy nagyon kis falu zsákutcájába tanulsz vezetni, és ott aztán biztonságban vagy. Tehát ezt sugallja nektek a tudatalatti, hogy biztonságban legyél, ne kezdjél semmi újba. És hát ezek a traumaismétlések, ezek a trabantnak a ügykölése tulajdonképpen a traumaismétlés, és az a rossz hírem, hogy hiába ügykölöd a trabantod, átkerülne a Ferrari-ba. A Ferrari az arra egy jó programba, egy folyamatba, egy jó kitalált programba, és a Ferrari az arra van tervezve tulajdonképpen, hogy félni fogsz. De a Ferrari annyira biztonságos egy modellben, egy programban benne lenni, hogy tulajdonképpen kimerészkedhetsz egy hadsávos autópályára, egy falu zsákutcája helyett, és ott tanulhatod meg a vezetést. A hadsávos autópályán élvezheted a kocsinak a sebességét, élvezheted a napfényt, hogy félni fogsz, igen, félni fogsz. Hogy nem annyira biztonságos. És egy nagyon-nagyon jól mondtad a fejlődéstől való félelmet, mert tulajdonképpen ettől féltek, azoktól a rossz érzésektől féltek, hogy egy programban éhezni kell, tévhit, éhezni kell, biztosan vasakat kell emelni nappal téve a komiterembe, biztos, hogy így van, és nem is tudjátok, hogy tulajdonképpen egy jó programban milyen lehetőségek vannak. Szóval átkerülne a Ferrari-ba, mert az ad neked egy rendszer, és itt csak rendszerben lehet gondolkodni nálunk, ahol rutinokat alakítunk ki, és az egyik cselekvés kiváltja a másikat. És tulajdonképpen egy jól működő rendszert lehet megtanulni, hogyha átülsz a Ferrari-ba, nem lehet toldozgatni, fordozgatni a trabantodat. Tehát mindenképpen egy új rendszerbe kell átülni. Na most, hogyha erre netán rászánnátok magatokat, ami borzasztó nehéz, én még azt akarom mondani, hogy olyan nyugodtan vagy, és semmi nem történik az életed, és jól mennek a dolgok, megsugom neked, akkor már fejlődsz. Akkor a komfortzónában vagy, és akkor ott elvaj, ott a langyos kakiba, bocsi, tehát hogy az a jó, hogyha problémáid vannak. Tehát, hogyha felborul minden körülötted, ez a fejlődés, fölborul, káosz hátán, elbizonytalanodsz, ami eddig működik, nem működik, de még a másik sem működik, és egy nagy-nagy káoszba éled az életedet, ezt kell megtanulni lányok menedzselni, ezt a káoszt, ezt a nagyon rossz érzést, és hogyha ezt megtanulod menedzselni,
akkor tulajdonképpen átmesszülni a Ferrariba, és életednek minden területét rendbe tudod tenni. Nekem most, aki végzett a programomban, 60 évesen kezd vállalkozást, végzett a programban, lefolyott minden sportos vállalkozást, nem is tudom hányan munkát változtattak, munkahelyet cseréltek, tehát egyszerűen egy új gondolkodás alakult ki, és az akkora lendületet adott az életüknek, hogy borzasztó nagyot fejlődtek. Na tehát akkor ezek voltak a traumák, át kell ülni a Ferrariba, és bele kell vágnunk a dolog, és meg kell tanulni a félelemtől való érzésnek, az csak egy érzés. És ha te azt lemenedzseled, és szembe mersz nézni a félelmeiddel, akkor fejlődsz. Hogyha te soha nem mersz szembenézni a félelmeiddel, akkor a legmélyebb vágyaidat nem tudod megélni. Nem csak az, hogy most karcsú legyél, vagy valami, hanem ami belül vágyad van. Ételek, italoknak az élvezete például. Félsz az egésztől, egész életedben nem fogsz menni elni például. Tehát, hogy nagyon-nagyon mindig, amikor ellenállást érzel, hogy nehéz, ott kell tovább menni. Tehát amögött van a te vágyad, amögött van a fejlődés. Úgyhogy ezt kell tanulni, menedzselni. Ha ez sikerült, akkor ugye az első az edzés, amit el szoktatok kezdeni. Az edzést, hogy ha a célod ugye egy egészséges minőségi élet, és az, hogy 50 év fölött így menjél fölfelé, ne lefelé, így menjél fölfelé az életedbe, azt nem lehet ilyen kicsi-tocsi kis húzogatásokkal, kis lépésekkel megcsinálni, hanem ide egy nagyon idős rendszer, egy nagyon idős módszer kell. Az edzésnek célirányosnak, személyre szabottnak és kontrolláltnak kell lenni. A célirányos edzés az azt jelenti, én tulajdonképpen az én módszeremnek az a lényege, hogy a súlyzós edzést kombinálom a funkcionális és kardioelemekkel, és nagyon magas intenzitású hitedzést is csinálunk ahhoz, hogy ezt a zsírt ki tudjuk robbantani a derekatokról. Azért célirányos ez az edzés, lányok, mert ugye itt van a zsír a derekadon, mitől van itt a zsír a derekadon, hogy lement rólad az izom, és ide jött a zsír, a másik pedig az inzulin hatásnak a kivédése. Ezt nem tudod megcsinálni kicsi gyakorlatokkal, hogy egy megér 10 000 lépést, meg nem tudom, csak jó lehet kezdetnek 70-80 évesen, de igazából nem tudja megoldani a problémát. Tehát itt tulajdonképpen úgy tudod az izmot visszapótolni nyilván, mert nem egy múlod a 15-25% izom 50 éves korodra, ha keményen elkezdesz súlyzózni. Nyilván jól föl kell építeni, nem össze-vissza, hanem ezt is egy rendszer alapján kell megcsinálni. A súlyzós edzést azért tudom, mert vissza tudod építeni az izmot. Miért tud nekünk az izom? Az izomra úgy vigyázzatok, mint a nem is tudom az ületetekre. Azért kell az izom, kezdjük az esztétikummal, mert feszes lesz. Feszes lesz a tested, nem lesz narancsgúl. Tehát tulajdonképpen az izom az nagyon jó. Nagyon jó olyan szempontból is, hogy egyetlen egy reményed van az izom az, hogy föl tudod pörgetni az anyagcserédet. Ahogy mennek az évek, az anyagcseré az lassul és jön vissza a zsír. Ezt úgy tudod megoldani, hogy közvetlen izmot építesz, és fölpörgeted az anyagcserédet 1 kg izom, míg te alszol olyan 15-20 kalóriát eléget. Értitek? És nagyon-nagyon kevesen foglalkoznak az izomépítéssel, mindenki kardiózik, csak kardiózik. Kardiózással lemegy jól az izom. Jó a kardió, de ennek a finom arányára kell törekedni. A másik érvem a súlyzós edzés mellett, lányok, az inzulin hatásnak a csökkentése. Én nagyon sok, sárospatakban nem is tudom megszámolni, csináltunk is erről egy filmet, 2-es típusú cukorbetegeket hoztam le a gyógyszerről, a súlyzós edzéssel és a kardioedzésnek a megfelelő arányát. Ezt tudni kell, hogy hogyan kell ezt csinálni, de tulajdonképpen a súlyzós edzés azért jó, mert a felépített izom képes a glükózt felvenni és elégetni inzulin nélkül, inzulin jelenléte nélkül. Értitek? Mert az inzulinról csak annyit kell megjegyezni, hogy az egy anabolikus hormon, a
sok inzulin kell a cukor eltakarításához, az sok zsírt eredményez, minél kevesebb inzulin kell a szervezetednek, annál kevesebb lesz a zsír. Ez csak úgy lehet elérni, hogyha izmot építesz, és az izom az közvetlenül föl tudja venni a glükózt, és el tudja égetni. Hát arról már igen, hogy tulajdonképpen lehet szolgálkodni a súlyos edzéssel, hogy feszes marad a tested, üljesen izmos, tehát itt nagyon sokan attól félnek, hogy férfias lesz a testem, a súlyzózó, hát mondom, ettől aztán végképp nem kell félni, mert tonnákat kell emelgetni ahhoz, hogy nagy izmaid legyenek. De nagyon fontos az, hogy feszes maradjon a tested, és majd Ági mondja a trükköket, hogy hogyan lehet még feszes testet csinálni. A másik dolog, amit még akartam mondani, igen, ez van a táplálkozás, igen, bővödés, jó, tehát az inzulin hatás, igen. A másik pedig az, hogy lehet az alakodat formálni. Tehát nem kell mindenkinek mátszátkarcsúnak, darázsderekúnak lenni, hanem úgy vagyunk szépek, hogy sokféle nő van a világon, hogy kacurog mindenki Józsi. Azzal jó, hogyha sokfélék van, ugyan, hogy igen. Mert a karcsúság az nem egyenlő náluk a boldogsággal. Tehát ez egyáltalán, ezt biztos, hogy tapasztaltátok a környezetetekben is, hogy aki karcsú, nem biztos, hogy jól éli az életét. És majd mindjárt itt a harmóniával beszélünk arról, hogy van akinek, tehát a hozott anyagból kell mindig a legjobbat kihozni. Értitek? Na, jó, tehát ennyit az edzésről. Látjátok, hogy mennyire célirányos, nem veszítesz időt, nem ismételgetsz, hanem célirányosan megyünk a célunk felé. Személyre szabott nálam nincs 2 egyforma edzésterv, mert mindenkinek más az edzésterv. Kontrollált pózus kontrollal megyünk. Táplálkozás, ezt nagyon röviden el fogom intézni, mert ennek is személyre szabottnak kell lenni, tudatosnak kell lenni. Az én programomban mindent lehet enni, mindent lehet enni, viszont nem lehet megosztni a tanulást. Össze tudják állítani az étrendjüket, semmit nem tiltok. Az a perverzió, hogy megtanítom 50 évesen a táplálkozási alapelveket, de ahhoz, hogy te mindent ehess, és most ez a mindent, hát szerintem cukrot senki nem eszik, már szalonáltalán senki nem eszik, de értitek, hogy de már úgy értem, hogy így minden nap. Tehát nagyon fontos, hogy vegyétek a fáradtságot, és tanuljátok meg, hogy a szervezetetek hogy működik. Mindenki ezt akarja megúszni, hogy add ide azt az étrendet, hadd ne kelljen gondolkodnom rajta, megcsinálom, csak hagyjál bele végét. Nem adok ilyet. Nem adok. Soha nem azt adom a klienseimnek, amit szeretnének, hanem azt adom, amire szükségünk van. És arra van szükségünk, hogy megtanulják a szervezetüknek a működését, és tudják összeállítani az étrendjüket, és hogyha netán elszálltak volna, és többet tettek, és buli volt, és nem tudom, akkor tudják, tanítok egy rendszert arra, hogy hogyan kell visszacsinálni a dolgokat. Értitek? Trükközni kell. Be kell magad csapni. Szerintem írtam ilyet, hogy tulajdonképpen van ez a párlott hatás, ez azt jelenti, hogy például olyan kajával kezdesz például egy társaságban, vagy akkor, ami kevés kalóriát tartalmaz. Például salátával indítasz, vagy levessel, vagy nem tudom én. 80-20-as szabályról tud valaki? 80-20-as szabály. Meg szoktam engedni a klienseimnek azt, hogy ha elmennek valahova, akkor 80%-ba kell az alapelvekhez tartani magukat, 20% az mehet, hogy más fajta dolog, tehát akár bűnözhetnek is, tehát olyan igazából nincs. Tehát számos olyan trükk van nálunk, amit hogyha megtanultok, akkor tulajdonképpen mindent tehettek. És tulajdonképpen ez egy annyira felszabadító érzés, hogy azt hiszem, hogy ezt jó megtanulni. Tehát ezzel szoktatok indítani, hogyan folytassátok, borzasztó nehéz olvasni, még így, igen. Egy nagyon fontos dolgot mondok, fejleszteni kell a gondolkodásotokat. Mit jelent ez? Erre senki nem gondol, hogy
a traumaismétlés, amit említettem, hogy tulajdonképpen az történik meg, hogy a fejedbe, a tudatalattiba megy az életed filmje. A tudatalattig az állandóan dolgozik, amit te alszol, az akkor is dolgozik. És ha te nem táplálsz a tudatalattiba új célokat, akkor mit tud csinálni? A régiekből rakja össze, és tulajdonképpen ez a traumaismétlés. A gondolkodásnak a fejlesztése, tehát egy új mindsetet kell létrehozni tulajdonképpen, új gondolati sémákat kell létrehozni. Amióta én a programomban bevezettem ezt az új mindsetnek a kialakítását, erre van egy rendszerem, egy módszerem, azóta sokkal és sokkal jobb eredményeket érünk el, és tulajdonképpen nem csak hogy lefolynak, hanem az életük minden területén képesek beújítani és bátran menedzselni a félelmeinket. Mert ezt úgy kell elképzelni, hogy ha a te agyad, ez egy ilyen sima gömbnek képzeljük el például, és én ezt a rengeteg információt adom neked, szépen le fog róla pattani. Neked ilyen kis szoktokat kell csinálni a felületen, tanítani kell benneteket, edukálni kell benneteket, hogy minél többet megtudjatok az igazságot ezekről a dolgokról, hogy be tudjátok fogadni ezt a sok tudást, amit, ezt a sok ismeretet, ezt az újat, félelmetes újat, amit én próbálok nektek átadni. Tehát kikerülhetetlen a gondolkodásnak a fejlesztése. Nagyon-nagyon kevesen gondolnak az alvásra. Sokan aludtok rosszul, tehát keveset és rossz minőségben. Tulajdonképpen az alvás és a stressz is akadálya lehet a fogyásatoknak, és hogy nem tudjátok leelszedni a zsírt a derekatokról, innen-onnan, mert olyan hormonális hatások játszanak közre, hogyha te rosszul alszol, illetve nagyon stresszes életet élsz, hogy megborítja az egészet, az endokrin rendszert, a kortizol, és itt az alvás esetében pedig a leptin és a grelin hormonnak a egyensúlya bomlik meg, és például aki rosszul alszik, az többet eszik általában, mert hogy ennek a két hormonnak az egyensúlya felborul, és nem érzi az éhséget, és egyre többet nyúl az ilyen rossz alvú, nyilván a kajairát, és nem a salátát keresi, hanem inkább a magas glikémiás indexű szénhidrátokat. Tehát mindenképpen rendbe kell tenni az alvásokat, és rendbe kell tenni a stresszeteket is. Én mindig változtatok az életmódomon, változtatok a táplálkozásomon, változtatok az edzésemen. Most 2023-ban egy nagyot újítottam már, én mindig szerettem volna meditálni. De én annyira hiperaktív vagyok, hogy nem tudok így ülni, nem tudom, órákon keresztül és úgy meditálni, és rátaláltam a mindfulness meditációra. Nem tudom, hallottatok a mindfulness-ről? Igen, azt vettem észre magamon, amikor, mert én mindig azt tanítom, amit én már itt megtapasztaltam, és én amit jónak látom, azt adom nekik tovább. Azt tapasztaltam magam, hogy mindig csinálok valamit. Tehát egy ilyen cselekvő, különösen amikor online vagyok, és nem tudom, hogy, tehát mindig régen én olvastam újságot, hogy egyszer most csak csinálom, tehát cselekvő üzemmódban élem az életemet, de szerintem sokan vagytok így, és a mindfulness pedig a jelenlétben, tehát a tudatos jelenlétet élem meg, a mostot élem meg. És ez nem is egy technika, hanem egy szemléletmód, amire jellemző az, hogy a jelen pillanatban lenni, jellemző rá a nyitottság, az elfogadás, az elvárásoknak az elengedése. Tehát egy nem olyan meditáció, hogy kötelező lesz most ellazulnod, és most ezt csinál, meg azt csinál, hanem egyszerűen érzed, hogy itt a sarkad benyomódik az ágyba, vagy tehát hogy tök más, és a cselekvő üzemmódból át tudsz állni a létező üzemmódra. Értitek? És ez egy szemlélet kell, hogy legyen, mert ugye, hogy miért nem tudok aludni jól a menopauzán kívül, a műhullámokon kívül, hogy rengeteg információ van manapság. Információ, ugye az információ az hatalom, az információ az szükséges is,
Mindig azt szoktam mondani, hogy az információ, azt tudjátok, mint a víz. Szükséges az információ, és a víz is szükséges az életedben, de ha sok van a vízből, árvíz, egyebek, akkor viszont az már nem jó. És ugyanígy, hogyha az információ is csak eltemet téged az információ, nem tudsz legyúlni, mire este van, hanem pörög az agyad, és na szóval, hogy mindfulness meditáció. Úgyhogy én most ezt vezettem az életemben, nagyon-nagyon jó. Van 5 perces is, van 10 perces is, van fél órás is, mindig azt kell megkeresni, ami éppen nekem való. És még az a nagyszerű bennem, hogy van egy olyan is, amikor szembesülsz a nehézségeiddel. Amikor végig sírok egy volt olyan. Tehát amikor meg kell élni a nehézségeket is. Tehát nem elbújni, meg mélyre temetni a nehézségeket, hanem a mindfulness az, hogy akkor megélem a jelen pillanatot, fáj, nagyon fáj. És akkor, de akkor az kijön. Értitek? Tehát, hogy nem jó mélyre kell ásni, hanem javaslom mindannyiunknak a mindfulness meditációt. És tulajdonképpen már csak nagyon röviden, hogy mi a siker, hogy hova lehet eljutni. Tulajdonképpen a siker az a harmónia nálunk 50 plusz évesen. Azt szoktam mondani, hogy a hozott anyagból kell kihozni a legoptimálisabbat. Mindenkinek más a testalkata, tehát nem kell, azért nem is mutattam nektek táblázatokat, hogy mennyinek kell lenni a csípőnek, meg a derekadnak, meg mennyinek kell lenni a zsírnak, mert mindenkinek más táblázat jár. Tehát tulajdonképpen 50 plusz évesen el is döntheted még azt is, jobb volt, hogy előtt, hogy hány éves vagy. És tulajdonképpen mindenkinek más táblázata van, mert ha más a testalkata, akkor abból kell kihozni a legjobbat, és nem kell darázsderekúnak lenni. Van akinek, ha mit tudom én, nem figyeltél magadra és rengeteg zsír jött föl, akkor a célod lehet az egészségednek a megőrzése, és az, hogy a zsírodat, ezeket a zsírokat az egészség határig lecsökkenteni, és lesz belőled egy gyönyörű molettmű. Értitek, ami nem kell feltétlenül ezekre a homokólákra itt törekedni. Hogyha ügyesen voltál és nem halmoztál föl annyi zsírt, akkor lehet a cél egy napos has. Némi kis zsír van. Semmi baj azzal, értitek? Semmi baj, nem kell zsírmentesnek lenni, csak ha nagyon magas a zsír és az egészséged van veszélybe, az gáz. De az, hogy marad egy pici zsír itt-ott, az semmi probléma. Viszont aki nagyon sportos volt és résen volt már 45 éves korában, és nem engedett sok zsírt föl magára, a kockavas is lehet 50 plusz évesen a cél. Mert megoldható. Ha volt kockavasod egyáltalán, és nem halmoztál föl zsírt, akkor tulajdonképpen, ha te arra vágysz, akkor az is megoldható. Tehát Robi léptetnék még nekem mindent, köszönöm szépen. Tehát, hogy de, tudjátok, mi a lényeg, a harmóniára való törekvés a lényeg, hogyha te elhatároztad, és egy szakemberrel együtt kitűztél valami célt, hogy te milyen alkatot lehet ebből kihozni, és te mit szeretnél magadból kihozni, akkor tulajdonképpen akkor kezdődik az igazi munka, mert amit te kifelé akarsz közvetíteni a világnak, ezt összhangba kell hozni a belső tulajdonságaiddal. Mert az borzasztóan diszharmonikus, hogyha valaki nagyszálkarcsú, meg nem tudom én, tök nőies, és belül pedig ilyen férfias, és akkor na nem értitek? Tehát ez nagyon fontos, az önazonosság, és nagyon fontos a külsőnek és a belsőnek a nagy-nagy találkozása, tulajdonképpen az a harmónia. Tehát az egészség az mindenképpen fontos, az egészségnek a megőrzése. A tudatosság, remélem, hogy sokkal tudatosabban lesznek, és valamit segítettem a tévhiteknek a felbontásában, és a harmóniára kell törekedni 50 évesen, akkor lesznek ilyen ellenállhatatlanul vonzó nők, akárhány évesek is vagytok. Így van. Úgyhogy hajrá lányok! Nagyon-nagyon örülök, hogy itt voltatok, és köszönöm szépen a figyelmet. Köszönöm szépen! Kérdezzetek, és még Ági mond valamit.